Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem nagyváradi nagyállomásról, a nagyváradi nagyállomásról, a vasútállomásról. Mi ugye, akik távolról jöttünk, ezt az állomást ismerjük, egyébként Nagyváradon van két másik állomás, de ne szaladjunk ennyire előre. Nagyon ellenfényes vagyok, úgyhogy meg szélza is van, úgyhogy csak felvezetem így a videót, és akkor megyünk tényleg körbe tekinteni. Abból az apropóból csináljuk ezt a körbetekintőt, hogy egyrészt itt vagyok Nagyváradon, másrészt pedig átépítésre kerül az állomás. Belátható határidőn belül, itt napokon, heteken belül megindulnak a komoly munkálatok valószínűleg, és ezért úgy gondoltam, hogy ezt a körbetekintőt a mostani állapotokról mindenképpen érdemes megcsinálni, és hát akkor vágjunk is bele, és ezzel az ellenfényes történettel kezdem, ugyanis itt a perron vége felé vagyunk, és ebben az ellenfényben megmutatom nektek a tornyot, ahonnan ugye, ahol a forgalmi iroda van, és innen irányítják a nagyváradi vasútállomás forgalmát, és közben ott tolatást végeznek, itt majd mindjárt ezen a vágányon, ez azt hiszem a 4. vágány, jönni fog az a dízelmozdony. Ugye most ez egy ilyen dízeles terület, nincs villamosítva az állomás, tehát látjátok, hogy sehol nincsenek felső vezetékek, oszlopok, egyebek. Hát oszlopok vannak, mert például a jelző, meg egyebek, de felső vezeték az nincs. Viszont ugye itt a Nagyvárad-Kolozsvár vonal átépítése már megkezdődött, és Magyarország felől is ugye az országhatárig, Püspökladány felől az Bihar-keresztes országhatárig kész a villamosítás, és hát ez folytatva lesz errefelé. Úgyhogy ez az egyik aspektusa ennek az átépítésnek. Egyébként, ha már erre nézünk, akkor elmondom, hogy milyen vonalak indulnak ki erre, mert errefelé pillanatnyilag hát az állomásból 2 vonal indul ki, de aztán egy állomás múlva a magyar határállomásnál, Bihar-Püspökinél újra ketté ágazik. Ugye, ami tőlünk balra, a déli irányba megy vonal, az az aradi vonal, ami szembe, ugye nyugati irányba, Bihar-Püspöki, Bihar-keresztes Püspökladány felé. Egyébként ezen az útvonalon érte el Nagyváradot legelőször a vasút 1858-ban. Közben jön a gép, és Bihar-Püspökinél jobbra is elágazik egy vonal, ami egy nagyon érdekes vonal. Jelenleg Szatmár-Németi felé tart az a vonal. Közben üdvözöljük egymást a vezérrel. Ugye itt Romániában jellemzően üdvözölnek a vezérek, ha videózunk, tehát ez nem szivatás, hanem üdvözlés, integetni is szoktak meg ilyeneket, és 10-ből 9 esetben kapunk üdvözlést, hát otthon ez szerintem pont fordítva van, és néha nem is üdvözlés, hanem szivatás. Hát itt jobban veszik ezeket a dolgokat, mint nálunk. Nálunk sokakat nem érdekel, és néhányan így üdvözlik a videóst. Na, minden esetre az észak felé tartó vonal, ami Bihar-Püspökinél ágazik ki, az Szatmár-Németi felé megy, és régebben ez tovább is ment egészen a mai Ukrajna területéig, hát akkor ez az egész rész itt Magyarországhoz tartozott. Ugye a mai Ukrajna területén Királyházáig, és onnan még tovább Máramarossziget, és nem tudom melyik hágó van, ahol a mai Ukrajna területén ugye elhagyta a régi Nagy-Magyarország területét ez a keletre tartó vasútvonal. Hát ma ez ugye több felé van országhatárokkal szabdalva, és itt ugye nem lehet egy darabban közlekedni, tehát nem lehet azon a vonalon közlekedni, de régen ugye az volt a fővonal, és innen Nagyváradról indult ki, de egyébként a Budapestről induló vonatok, azok a Debrecen, Nyírábrány, Érmihályfalva vonalon csatlakoztak be arra a vasútvonalra. Egyébként az előbb mutatott oldalon még 2 vasútvonal is kiágazott, hát nem pont innen a nagyállomásból, de ugye a nagyállomásról indultak a vonatok, ugye a Nagyvárad, Nagykereki, Debrecen vonal, ahol ugye a Nagykereki és Bihar-Püspöki közötti rész hiányzik, illetve a Vésztő-Körös-Nagyharsányi vasútvonal az ugye egészen ide Nagyváradig tartott, de hát ott is Trianon után megszűnt az átjárás, és hát ott tulajdonképpen
A személyforgalom beszüntetéséig egy végmegállóhely volt, ugye csak motorkocsival lehetett kimenni, vagy úgy, hogy a szerelvény mindkét végén motorkocsi volt, vagy úgy, hogy visszatolt az állomásra körbejárni, tehát hogy egy ilyen, tényleg ilyen megállóhely jellegű végállomás volt. Egyébként itt látjátok ezt a betonelemes peront, ez nem volt itt még nem olyan rég, hát tegnap ezt, amikor leszálltam a vonatról, akkor folyt az építése, és ma is ez folyamatban van, így látom, hogy már több van belőle, mint tegnap, ugyanis ez lesz egy ilyen ideiglenes peron, és ez többek között az egyik jele annak, hogy bizony az átépítés meg fog kezdődni, és akkor itt bizonyos vágányok le lesznek zárva. És akkor egy kicsit itt most lelassultunk, és sok mindenről beszéltünk, de hát körbetekintőről van szó, úgyhogy azért haladjunk is közben. Ez a vonat, ez ugye Magyarország felől érkezett, és itt a körbejárást láthatjátok, majd gondolom, hogy Püspökladány felé fog vissza közlekedni. Két magyar fülkés kocsi, azt hiszem mostanában BD kocsinak hívják ezeket. Egyébként az állomás túlsó oldalán egy vonal megy tovább, ez a Nagyvárad-Kolozsvár vasútvonal, ami most nem teljes hosszában járható. Innen Nagyváradról például Élesdig mennek a vonatok, most még dízellel, és azon túl pedig buszközlekedés van, és folyik a pálya átépítése, felújítása, és hát villamosítása, úgyhogy itt nagyon komoly korszerűsítések vannak folyamatban, illetve hát itt az állomáson majd ezután fognak elindulni. Hát ilyen apró kis munkálatok már láthatók, mint például ez a kis peron építés. És akkor áthaladunk itt az átjárón. Érdekes, hogy van az állomás alatt aluljáró, azt majd meg is fogjuk nézni. Csak itt figyelni kell közben, hogy nem jön-e vonat. Van az állomás alatt aluljáró, de annak nincs lépcsőkarja a peronokhoz, úgyhogy így lehet átmenni. Magas peronok vannak, talán SK55-ös, de ezen a rámpás megoldással, ezzel a rámpás megoldással van megoldva az átjárás. Hát ez számomra ez is elég szokatlan, de hát itt ez így működik. Ugye annó az aluljáróból ki lett spórolva az a 4 lépcsőkar, vagy legalább 2, tehát perononként általában 2 irányba szoktak építeni, és hát akkor itt legalább 4 lépcsőkar kellett volna, meg még ugye az állomás épület elé is szoktak ilyet építeni az első vágányhoz, de hát itt nem épült, itt az állomás épület elé lehet az utca felüli frontra kijönni, és a vágányokon pedig ezeken a rámpákon lehet átjárni. Itt láthatjátok az egész szerelvényt, ugye a mávos kocsikat, ilyennel érkeztem én is egyébként Nagyváradra, és akkor a következő ilyen rampán át fogunk menni, és megnézzük az állomás épületet. Egyébként az állomás épület eredetileg 1857-ben rakták le az alapkövét, és 58-ra már meg is épült, ugye amikor Püspökladány felől először ideért a vasút, de hát akkor még ez egy sokkal kisebb épület volt, és tulajdonképpen folyamatosan nőtte ki a város, a forgalom és az állomás ezt az épületet, és folyamatosan bővítették a 19. században. Végül 1902-ben történt meg a teljes átépítése Rimanóczy Kálmán és Rendes Vilmos építész tervei nyomán. Körülnézünk, hogy nem jön-e a vonat, és áthaladunk, és akkor, meg hát előtte is ezekben az átépítésekben többször bővítették az állomást, és akkor alakult ki tulajdonképpen a felvételi épületnek ez a mai formája, hát ez a mai napig jól szolgálja az utazó közönséget és a forgalmat. Természetesen, mint minden romániai vasútállomáson lengenek a román zászlók, itt is nagy mennyiségben minden oszlopon. Itt van ilyen, most fedeztem fel, az ilyen vonatösszeállításos táblázat, talán ott írva, hogy melyik Desiro, meg milyen vagonok
közlekednek. Ez se divat máshol mostanában, talán még egy-két nyugat-európai országban a frekventáltabb vonatoknak az összeállítását kiírják, de Magyarországon nem divat, meg Romániában is először látok ilyet. Na szóval lengenek a román zászlók. Egyébként itt valaha nagyon szép kovácsolt vas oszlopok és tartók voltak itt a perontető tartására, de ezt a 90-es évek elején, 91-ben átépítették a perontetőt, és ezt az egyszerű kivitelű ilyen vas tartókat és oszlopokat építették ide. Hát sajnálatos módon ugye nem maradtak fenn azok a régi kovácsolt vas oszlopok és tartók. Minden esetre az épület az a relatíve eredeti formáját őrzi, ugye hát nem az eredeti, mert mint mondtuk, ugye többször átépítették és bővítették a 19. században, de gyakorlatilag az építése évének ezt az 1902-es átépítést és bővítést tartják számon. Úgyhogy több mint 100 éves épület, de hát tulajdonképpen az alapjai, valamelyik szárnya, azt meg nem tudom mondani, hogy melyik szárnya, az 1857-ben kezdett épülni, tehát az tulajdonképpen 167 éves. Aztán elnézünk itt a Kolozsvár felőli végére az állomásnak. Itt van egy ilyen plusz vágány, hát a vágánycsoportnak nem mondanám, de ha megnézitek, itt van még egy darab vágány, ahova, hát gondolom, ilyen helyi vonatokat lehetett onnan indítani. Én ilyen egyá vágánynak mondanám, de nem tudom, hogy szokták itt számozni az ilyen osztott vágányokat. Ott fönn a tolatásjelző. Látszik a kék fény, vagy nagyon nagy az ellenfény. Itt közelebbről talán látszik a kék. Ugye egy tolatásjelzőt látunk, és ha közelebb jövünk, akkor látszik ez az osztott vágány. Hát gondolom valaha onnan is indultak, vagy lehet, hogy csúcsidőben onnan is szoktak indulni vonatok. Egyébként nagyon érdekes az állomás forgalma, napközben van olyan, hogy 3 órán keresztül nem indul vonat, aztán van, hogy egymás után folyamatosan indulnak, megtelik élettel az állomás. Hát ugye itt még az ütemes menetrend annyira nem jellemző, de hát ugye a csatlakozások miatt az mondjuk az ütemes menetrendben is szoktak ugye a menetrendi pókok lenni, amikor beérkeznek a vonatok minden irányból, aztán minden irányból elindulnak. Hát itt is így van, csak nem ütemesen. Itt egyébként kicsit a tiszavidéki vasúti épületek stílusára hajaz ez a valamilyen üzemi célú épület, tehát ez is valószínű még így a 19. században lehet, hogy az építés korabeli épület. De hát ezt így most innen nem tudjuk megmondani. És akkor most szépen megnézzük a utascsarnokot is. Most nincsenek sokan, mert elmentek a vonatok. Majd jön még néhány vonat, hogy indul nem sokára. Többek között ez a Magyarországra tartó vonat is. És hogy egy kicsit benézünk az utascsarnokba, majd pedig az aluljárót fogjuk megnézni, mert azt elfelejtettem elmondani a videó elején, hogy a Nagyvárad térnek, ugye Nagyváradon vagyunk, a Nagyvárad térnek a testvértere az itt található, csak már nem a testvértere. Ezt majd mindjárt el fogom nektek mesélni. Benézünk ide a váróterembe. Nem nézünk, hát csak benézünk az ajtón keresztül, mert ez a bejárat le van zárva, a túloldalról lehet bemenni. Egyébként itt van a menetrend. Sossiri Stacia Oradea. Azt mondja, hogy ezt sose tudom, hogy melyik az indulás, vagy melyik az érkezés, de ez valószínű, hogy a kék, vagy sárga-fehér, ez valószínű az érkező tábla, itt tartja a régi sárga-fehér színt a történet, és akkor egy kicsit nézzünk rá, élest felől érkezik egy Desiro, bocsánat az ugrásért. Kicsit össze van graffitizve. És ilyen madár meg állathangokat mond be a utascsarnok feletti hangos bemondó időnként. Ezt már tegnap is nézegettük, nem tudjuk, hogy ennek mi a funkciója, de jó pofa.
Megérkezett a Desiro, leszállnak az utasok. És hülyeséget mondtam, mert ott vannak az aluljárónak a kijáratai, de akkor ezek lehet, hogy le vannak zárva, vagy csak egyszerűen nem használják az emberek, és ott fönn mennek át, mert én is, amikor leszálltam, az itteni ismerősök vártak, akkor egyből ott vezettek át, és mindenkit ott látok átmenni. Szóval akkor ez egy érdekes dolog, nem spórolta ki a román vasút az aluljáró karokat, csak lépcsőkarokat, csak valamiért nem használják az emberek, és azon a felszíni átjárón haladnak át. Csomagmegőrző is található, automata, nem tudom, hogy működik-e. Nekünk most nem volt szükségünk csomagmegőrzőre, úgyhogy itt rácsodálkozok az aluljáróra, mert ugye nem jöttünk át rajta végig, csak ott a túloldalon az út alatt, és azt hittem, hogy csak a másik oldalára a vágányoknak van kijárat, de ezek szerint akkor a peronokra is van kijárata az aluljárónak. Majd meginterjúvolom itt a cimborákat, hogy ezt miért nem használja a közönség, de én gyanítom, hogy ez az aluljáró állapotára vezet vissza, tehát aki szidja a budapesti aluljárókat, az annak majd meg fogom mutatni az ittenit. Egy kicsit nézzünk be a csarnokba. Jó, a csillárok vannak, és itt is az érkező és induló tábla. Most akkor az indulót mutatom meg nektek. Itt nem a sárga-fehér színből, hanem abból tudjuk meg, hogy induló vagy érkező, hogy angolul is oda van írva. Lecsári, plekári, nem tudom, hogy kell mondani, akkor az az induló, de nagyon nehezen megy nekem a román nyelv, úgyhogy egyelőre ezt nézzétek el. Nekem itt a pénztár ablakok között ilyen korabeli fényképek vannak, illetve fényképek, ilyen színezett képek. Ugye így nézett ki az állomás, hogy melyik évben, azt nem tudom, de 1920 előtt, mert ugye még rajta van a magyar feliratú Nagyvárad pályaudvar az eredeti képen. Ugye ahogy itt szokás, ezen az oldalon az IRC, Interregio Calatori-nak a pénztárai vannak, a túloldalon pedig a Román Nemzeti Vasúttársaság, a Cefere Calatori pénztárai, tehát hogy külön pénztárakban árulják a jegyet a magánvasutas vonalakra. Egy picit így a régi képekre ránézve ezt megmutatom, mert ezen van villamos is. Látjátok? Ami természetesen arra van fizetős budi, bazárok, büfék, trafikok, mindenféle dolog. Így nem járjuk be most az egész állomást, csak így éppen, hogy megnézzük, egyébként 2007-ben teljes körű felújítást kapott az állomás, és akkor most kiértünk ide az állomás utca felüli homlokzatához. Kívülről is meg tudjuk nézni az állomás épületet. Itt valamilyen történelmi dolognak állít az emléket, valamilyen román nemzeti hősnek 18 és 20 között. Hát szerintem ez az első világháborúval, illetve Trianonnal kapcsolatos dolog lehet, nem tudtuk lefordítani, és itt pedig egy szomorú, egy nagyon szomorú eseményeknek emléket állító emléktábla, ugye a holokausztnak nagyon sok erdélyi, párciumi zsidót hurcoltak el itt Nagyváradon keresztül, illetve innen is. Több mint 27 000 embert vagoníroztak itt be és szállítottak a haláltáborba, de egyébként Erdélyből összesen több mint 130 000 embert. Na hát itt a szomorú dolgok után akkor térjünk a vidámabb dolgokra, és nézzük meg fényes napsütésben az állomást, de mivel ott megy egy KT4-es Tátra, ezért arra most egy kicsit ráközelítek, remélem, hogy jobban sikerül a zoomolás, mint a Desirónál. De nagyon kevés régi villamos közlekedik már Nagyváradon.
Ugye az Ulf villamosok, mint Bécsben, teljesen úgy néznek ki, rövid Ulfok közlekednek kisebb számban, nagyobb számban meg Astra villamosok, amiket Aradon gyártottak. És ilyen Tátrából is már viszonylag kevés van, és még jönnek majd még Astrák, úgyhogy ezek a Tátrák, ezek a KT4-es Tátrák is el fognak valószínű véglegesen tűnni. Egyébként Németországból érkeztek ezek ide, és Németországból érkeztek ide ezek a villamosok, és azt hiszem, hogy talán berlini kocsik voltak, de ebben nem vagyok biztos. Most jön egy Astra villamos, ha már ilyen csúcsforgalom lett itt, akkor felveszem ezt is nektek, bár olyan jól nem látszik. De majd megnézitek Bence videójában, vagy ha majd elkészül, akkor a főcsatornára készült videómban megtekinthető lesz, hiszen spotting voltam én tegnap villamosokat kamerával, nem pedig, itt átmegyek még, nem pedig iPhone-nal. És ha itt bemegyünk a árnyékba, akkor innen talán az induló villamot föl tudjuk venni. Valamiért nem indul el, de most indul el. Hát a kocsik kicsit kitakarják, elnézést kérek. Ebben a videóban csak mutatóba szerepel a villamos, nem ez a fő témánk. Ugye mögötte a nagy panelházak találhatók. És akkor tekintsünk innen távolabbról is rá az állomás épületre, a felvételi épületre, ugye előtte taxiállomás. Egyébként gyönyörűen díszített még most is, hogy az épület díszek egy jelentős része az évtizedek alatt így lekopott róla, még így is impozáns az épület, és nagyon szép, nem annyira díszes, de azért mutatja a historikus jegyeket. És akkor ha már itt az állomást megnéztük, meg már villamos is néztünk, jó lett volna, ha még egy Ulf is bejön a képbe, de hát az most nem sikerült. Tehát ha már ezeket megnéztük, akkor átmegyünk az aluljárón, ami nem túl jó állapotban van, de hát mivel egyrészt a túloldalon is szeretnék mutatni valamit, ráadásul ott akkor csíphetünk még el villamost, mivel a túloldalon is szeretnék mutatni valamit, ezért lemegyünk az aluljáron. Hát szerencsétek van, hogy a szagok azok nem jönnek át a kameraképen, ugye a szagos tévét, a szagos videót még nem találták föl, illetve hát van 4D meg 5D mozi, ahol vannak ilyen élmények is, de nyilván azokat külön effektelik hozzá, nem pedig a felvételen vannak rajta. Hát ide nézzetek, hogy milyen az aluljáró. Itt ilyen mindenféle terelő táblák vannak, fene tudja milyen célból. Minden esetre ilyen igen érdekes állapotok, szemetes, büdös és sötét. Tehát valószínű, hogy ezért nem szeretik ezeket az aluljárókat itt az emberek használni. Hát az, hogy milyen a közbiztonság az aluljáróban, azt nem tudom. Elméletileg van benne kamerarendszer, aztán hogy működik-e, azt a jóisten sem tudja. Amúgy van ugye az állomás épületben vasúti rendőrség, és van is rendőri jelenlét, ez mondjuk nem egy olyan rossz dolog. Ez így az ember biztonság érzetét javítja, de egyébként Románia egy biztonságos ország, tehát egyáltalán nem rossz a betekintetben, mint Magyarország. Szemben lenne egy WC, de ez most már ilyen Urbex WC, mert üzemen kívül van. Hát még ki van írva a nyitvatartási idő, de hát ha közelebb megyünk, akkor nagyon szépen látszik, hogy ez. Hát van egy 7-től 19-ig, van egy szűkítettebb, egy 8-tól 16-ig, de látszik, hogy itt nem igen szokott nyitvatartás lenni, csak szemét van bent. És akkor menjünk föl arra, a másik irányba, és nézzük meg, hogy itt mit látunk, mert hogy a Nagyvárad tér tesóját szeretném nektek megmutatni. Tulajdonképpen
itt a bodega mögött, talán újságárus, vagy nem tudom mi lehet az. Tulajdonképpen itt ez az, meg ennek a tömbnek a túloldala. Hát ugye itt most ahhoz képest, ami itt annak idején volt, ahhoz képest itt ugye panelházakat építettek, gondolom, hogy itt egy nagyobb tér lehetett, és ez volt a Nagyvárad térnek, a budapesti Nagyvárad térnek a testvértere, ugyanis annak idején Nagyvárad és Budapest testvérvárosok voltak, és ugye, ahogy Budapesten volt és van Nagyvárad tér, úgy itt volt, de már nincs Budapest tér. A Trianon után átnevezték Bukarest térnek, Piazza Bucuresti a mai neve a térnek. És hát itt közlekednek a villamosok. Na most épp egy buszt tudok nektek mutatni. Ugye a nagyváradi kék-vörös színben pompáznak a járatok, bár ez be volt reklámmal, ezen reklámok voltak, úgyhogy nem nagyon jött ki a flotta szín, de ugye az újabb villamosok is ezt a kék-vörös flotta színt mutatják. Hát az előbb mutatott Astra villamoson ez látható is volt. Hát tulajdonképpen én ennyit szerettem volna elmondani, hát jó hosszú is lett a videó, több mint 26 perces. Én nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem, hogy tetszett. Tudjátok, ide állok erre a történelmi Nagyvárad térképre, legalábbis ilyen historizáló stílusban készült Nagyvárad térkép elé, és innen fogok elbúcsúzni. Nagyon köszönöm a megtekintést, remélem, hogy tetszett, írjátok meg a véleményeteket, vagy hogyha bármilyen kiegészítésétek van a témához. Ha tetszett, akkor lájkoljatok, ha nem tetszett, akkor diszlájkolhatok is természetesen, és minden támogatást megköszönök, akár egy flakonnal is segíthetsz, a linkek ott vannak a leírásban. És köszönöm, sziasztok! Tschüss!